Szeretettel köszöntelek titeket, Körmedi Szomorú Kata vagyok, mennyasszony stylist. Jelenleg az Igen esküvői ruhaszalonban vagyunk, ahol sorra fogjuk venni az alap esküvői ruhafazonokat. Szinte minden kislány álma a habos, nagyszoknyás, királylányos mennyasszonyi ruha. Ezek a fazonok leginkább a dekoltást, illetve a derék vékonyságát hangsúlyozzák. Alacsony alkatú lányok esetén óvatosságra intve a mennyasszonyokat, hiszen a nagy, habos szoknya az alkatot összenyomhatja. Egy nagyszabású esküvőhöz bátran választhatunk egy nagyszoknyás, királylányos ruhát is. Ilyet visel most Timi. Ezek a ruhák ugye leginkább a dekoltást, illetve a derekat hangsúlyozzák. Timi ruhájánál a derekat csillogó gyöngyök, strasszok díszítik, amely összeköti a viszonylag letisztult felső részt a habos, játékos, könnyed szoknyarésszel. Nézzétek meg további videóinkat is, ahol sorra vesszük a fennmaradó alapruhafazonokat.